Szerusztok, kedves barátaim! Hát visszatértünk. Aki nyomon követi a videóinkat, annak lehet, hogy ismerős ez a hely. Igen, egyszer már voltunk itt a kis 60 kilós mágnesünkkel, és hát adósa maradt ez a kuk nekünk, vagy mi ő neki, mert hát nem tudtunk kivenni belőle valamit, és azt most akkor megálltjuk, hogy kivesszük. Megpróbáljuk a nagypapát leengedni, aztán bízunk benne, hogy neki majd sikerül. Az, ami a kicsinek nem. Valamit hozunk, az biztos. Hát amíg te hozod, addig bemutattam, hogy mai sörünket a Tomi támogatta, innen is millió puszi neki. És Gyula úr is itt van. Igen, még meg vagyok. Valamit hozunk, és egyelőre még a mágnesem van, úgyhogy bízok benne, hogy az van rajta, amit a kis 60-asunk nem vett ki. Megmutatta magát akkor is, csak ahogy kiért a vízből, akkor úgy elengedte sajnos. De van ebben, nem annyira mély kút, de van benne víz rendesen. Ott már valami látszik. Nem a szivattyút hozod? Az se baj, mert azt mondta Bandi, hogy el van szakítva. Ha a szivattyú kijön, az se baj. Meg legalább nem lesz benn. Mert ugye általában alukülsejű a... hát nem mik vannak? Nem is egy valamik vannak rajta. Szivattyú. Szivattyú is rajta van. Karika. Ó, de jó, nagyon jó. Kivettük a szivattyút. És... aha, már itt vas az alja a szivattyúnak itt. Meg még van rajta egy vas, valami. Falbúvas karika? Körülbelül. Ügyesség voltunk minden esetre. Olyan, mint egy mágnes, de ez nem mágnes? Nem hiszem, hogy mágnes. Hát ez a szivattyú, ez nem is kell ebbe a kútba tulajdonképpen. Már el van szakítva zsinór. Úgyhogy az nem baj, ha kikerült belőle. Aztán leengedjük vissza. Van benne pár. Valamit meg is fogtam, ugye? Vasi szivattyút. Vagy a... ez a csövet. Vagy vas cső. Akkor lehet, hogy vas csövet. Ez egy rajta. Nem hiszem. Még koppanik is. Valamit megfog az alján érezni, vagy hallani is. Hallod? Egyelőre rajta van, súlya is van. Nem merem gyorsan húzni, mert hogyha az a vékony lemez, az nem tömörvas, azt hamarabb belengedi. Hát ez tényleg vödör. Hát hogyha az, igen. Nem 100%. De már vödröt fogtázott lehet. Kivettük a szivattyúdat, tudsz rá kötni. Tudsz rá kötni zsinót, másikat. Vödör. Ott a vödör. Vödör. Tele van vízzel, nehéz és vékony a lemez, elengedi. Már kijött a vizből. Baj, ha a vízből kijött, akkor már... kijön az, már kell szedni. Kitapogatjuk még egyszer. Most hogy hol van. Kár, hogy nem az alját fogja meg, mert akkor fejtetünk. Akkor igen, és akkor nem lenne benne víz. Az jó lenne, igen. Ez vödör volt. Hányadik vödör? Sokadik. Egy pár már volt. Egy. Igen. Ja. És mit a
Szerintem sinne jobban hozzá fogsz ilyen. Nem, de hogy nem? Lájam meg, hol van ödör. Ugye erre a vascsőre is már előbb ráragadt megint. Tele van ilyen rozsdás. Ezt hozza fel az aljáról. Hát vagy ez már a vödör oldala. Mennyi méter is lehet a kettő van még? Annyi biztos, hogy van még inkább több. Rendesen van ebből a rozsdás valamiből. Azt mondja, 1 méter, 2 méter, 3, olyan jó 3 méter víz van benne azért. Itt az egész alját fogja hallani, az egész alját fogja. Koppan is mindenhol. Uh-huh. Tudja, hogy ebben van már valami vasrásszerű. Tisztító. Innen már viszont ott van. De mi lehet? Tényleg le kell menned, Gyula, megnézned. Kijön a jó idő, leengedünk. Jó. Már ki fogom szivattyúzni. Rendesen kopog. És pedig az valami fény. Akkor miért nem fogja? Ha fogja az. Ja. Fogja. Fog meg, húd meg. Hát, tehát ott van az valami. Uh-huh. Hát, ha tényleg ilyen rács van benne, akkor meg minden nem fogja ez a baj. A vödör hova tűnt? Hát ki tudja. Hát, hogy azért kell. Hát, még 5 méter mélyre. Megszólalt a déli harangozó. Iszapos formát éreztem az éven. Na most, ha fogok venni jövő héten csövet, aztán kinyomatom majd rá a cigattyúval. És itt még mélyebb is, itt lejjebb megy egy kicsit, mint itt oldalt. Itt eddig megy le. Mindig. Itt
méter, de 20 centivel itt lejjebb megy ebbe a sarokba. És itt nincs vas. De odébb meg mindenhol van. Ennek jó esélye, hogy ennek ebbe is van egy rács. Hát mondjuk ez se olyan régi, látszik el a kut. Nem szedték. Ja, hát ebből, ebből van bőven. Még mindig. Jó van, barátaim, hát még itt elszórakozunk egy darabig. Mert hát nem hagyjuk abba, olyan gyorsan. Ti még nagyon vigyázzatok magatokra, nehogy betegek legyetek. Mindenkinek jó egészséget, sziasztok! Olyan milyen nőzke. Mikor ér fel? Óvatosan, Gyula. Bazd meg. A szomszéd udvart is húzott. Most lesz. Elérjött. Ott van-e? A vödör, csak lassan Gyula, ott van. Nem maradja. A szállás. Rohadj meg, te vödör. Ha most kellene valami kamporban, akkor azt szemben. Menj le, érte Gyula, ne szarozz. Annyira vékony már az anyaga. Jó, menj most megint. Még vízbe engedi magát, mert ott nincs súly, de... Féktérnő, és annyit osztom, hogy leengedték a kutba. Mi esett bele? Valami beleesett. Telefonton van, vagy valami. Megy a nagy harc közben. Gyere ma! Ha ne engedd! Még egyszer már meg nem kereslek! Kapd el! Azt a iszabbomban azért jönnek! Meg egy kés is! Csak meg lett ez a rohadt vödör! Basszus! Arra néz! Egy csomó törmelék! És ugye ezért, mert ezt a felét megfogta, nézd, milyen gányos! Hát... Megvan a vödör, közben kirángattuk, azaz hát a Gyula úr kirángatta a vödröt. Megvan a sikerélmény, Gyula. Meg. Végre. Megvan a vödör. Most megnézem, malinottam valamit. Mármint, hogy valami nézi, csak fogta. Lesegetjük. Szép. Mindig az alján van valami a kis... Hát akkor háló lesz, jó eset. Valami olyasmi, úgyhogy ezzel már nem is játszok tovább. Vödör megvan. Egy küzdelem volt. Azt hiszem. Kedves barátaim, akkor újra elbúcsúzunk. Hiszen a foglalkozás elérte célját. Ja. Következő videóban találkozunk. Sziasztok.